You want me to start? Kedves barátaim! Kedves! Nagy megtiszteltetés, hogy veletek lehetek. Megköszönöm barátomnak és kollégámnak, Lászlónak, és munkatársainak ezt a lehetőséget. Bocsássatok meg, hogy nem beszélem a nyelveteket, de remélem, hogy kölcsönön szeretetünk elvenni, képes tenni a kommunikációnkat, mint amilyen egy Liszt rapszódia. És köszönöm, hogy itt voltak. Köszönöm. We ready? The transition from helplessness to potential demands from us a clear head and a clean heart. Just as brain research has shown the impact of our thoughts in our quality of life, so has the world today shown us the catastrophic impact that the lack of values can have on all of us. Ahhoz, hogy tehetetlenségünkön, gyámoltalanságunktól eljussunk a képesség, lehetőség állapotába, ahhoz tiszta fejre és tiszta szívre van szükség. Ahogy az agykutatás kimutatta, hogy gondolataink befolyásolják életünk minőségét, a világ manapság úgy mutatta meg, milyen katasztrofális következménye van annak, ha nincsenek az életünkben értékek. For the last 37 years, time and again, I have repeated in every single silver method technique the following phrase. You may use these levels of the mind for everything that is good, honest, pure, clean and positive. Az elmúlt 37 évben sokszor olvastam föl agykontroll tanfolyamokon a következő mondatot. Használhatod ezeket a tudatszinteket mindarra, ami jó, becsületes, egyenes, tiszta és pozitív. This phrase does not only evoke in me the words of St. Paul, but also states categorically that a clear mind and a clear conscience go hand in hand. Ez a mondat nem csak Szent Pál szavaira emlékeztet, hanem azt is kategorikusan kimondja, hogy a tiszta elme és a tiszta lelkiismeret kéz a kézben jár. Those who truly know how to control their mind acquire a level of awareness that makes it natural for them to guide their lives according to transcendental and ethical values. And without a doubt, a mindful life has to be a conscious life. Akik valójában tudják, hogy miként kontrollálják elméjüket, olyan tudatossági szintre tesznek szert, ami számukra természetessé teszi, hogy életüket transzcendentális és erkölcsi értékek szerint éljék. Kétségtelen, hogy a gondos élet egyúttal tudatos élet. Through simple techniques, the Silva method has given us an enhanced, easier, and wider access to our own consciousness, which sheds light even during our darkest moments and helps us make the better decisions. Egyszerű technikák révén a Silva módszer nagyobb mértékű, könnyebb és szélesebb hozzáférést biztosít tudatunkhoz,
ami legsötétebb pillanatainkban is fényt ad, és segít jobb döntéseket hozni. Our self-image as a species has deteriorated. We consider our own life as predatory, lonely, and without purpose. Fajként, emberi fajként az én képünk lepusztult. Életünket ragadozónak, magányosnak és céltalannak éljük meg. Our current education is based on the concept of merciless competition, assuming you are either number one or you are nothing. It would seem as if life has no longer anything to do with love, interconnectedness, empathy, and solidarity. All that matters is winning, whatever the cost, whomever has to be treaded upon. Jelenlegi oktatási rendszerünk kegyetlen versengés elvére épül, miszerint vagy első vagy senki. Úgy tűnik, mintha az életnek már semmi köze nem lenne a szeretethez, az összekapcsolódottsághoz, együttérzéshez és a szolidaritáshoz. Kizárólag a győzelem számít bármi áron, bárkin is kell átgázolni hozzá. But just as subatomic particles don't have any meaning when they are isolated from each other, human beings will not find purpose unless they are related to one another. Ám ahogy a szubatomi részecskéknek sincs semmi jelentőségük, ha őket egymástól elválasztjuk, ugyanúgy az emberek sem találnak célt addig, amíg nem kerülnek egymással kapcsolatba. Just as our consciousness is necessary for subatomic flow to materialize as objective reality, so is our consciousness indispensable for a life of harmony and meaningfulness with ourselves and with others. Ahogy tudatosságunkra van szükség ahhoz, hogy a szubatomi áramlás objektív valóságként materializálódjon, a tudatunk ugyanúgy elválaszthatatlan az önmagunkkal és a másokkal harmóniában éléstől, a tartalmas, értelmes léttől. Just as our way of thinking, our feelings, and all superior cognitive functions have to do with the creation of reality, ethical awareness has to do with the creation of a highly significant level of events that allows us to fulfill the true purpose of our lives. Ugyanúgy, ahogy gondolkodásunk, az érzéseink és minden magasabb szintű kognitív funkciónk összefügg a valóság megteremtésével, az etikai tudatosság kapcsolatos az olyan erősen szignifikáns szintű eseményekkel, amelyek lehetővé teszik számunkra, hogy betöltsük valódi életfeladatunkat. Within neuroscience research, many studies infer that those groups that have been capable through the course of evolution to eradicate egocentric individuals and increase the number of pro-social participants have survived better. This means that a society in which the majority of individuals behave generously will be able to endure better and longer than societies where very few individuals show altruistic behavior. Az idegélettani kutatások terén számos vizsgálat azt jelzi, hogy azok a csoportok, amelyek az evolúció során képesek voltak kigyomlálni az egocentrikus egyedeket és megnövelni a proszociális csoporttagok számát, nagyobb mértékben maradtak életben. Ez azt jelenti, hogy az olyan társadalom, amelyben az egyedek többsége nagylelkűen viselkedik, az jobb állapotban és hosszabb ideig marad fenn, mint azok a társadalmak, amelyekben nagyon kevés személy mutat önzetlenséget. Just as in the last century,
the great linguist Noam Chomsky shook the scientific world by affirming that the human brain is predisposed to recognize and generate the complex patterns of sound and meaning that constitute language. In the same manner, today, we can affirm that our brains are predisposed to be able to observe the complex codes of conduct that conform ethical behavior. Ahogy a múlt században a nagy nyelvész Noam Chomsky megrázta a tudományos világot azzal a kijelentésével, hogy az emberi agy predisponált a nyelvet alkotó komplex hang- és jelentésminták felismerésére és generálására, ugyanúgy manapság kijelenthetjük, hogy agyunk predisponált az etikus viselkedéshez szükséges komplex kódok megfigyelésére. On the other hand, and beyond biological structures, the ethical life sheds light on our mindful decisions. Másrésztől azonban, és túl a biológiai struktúrákon, az etikus élet fényt sugároz gondos, tudatos döntéseinkre. Undoubtedly, there is purpose and unity in the world and in its relationship with the place that we occupy in it. Each one of us makes of his or her own mission a message, considering that our participation is crucial for the world we live in. Kétségtelen, hogy cél és egységesség van a világban, illetve annak az általunk elfoglalt helyében. Mindannyian a saját küldetésünket egy-egy üzenetté formáljuk, figyelembe véve, hogy részvételünk kulcsfontosságú a világ számára, amelyben élünk. Undoubtedly, Edgar Mitchell, I want to mention Edgar Mitchell, from his profound experience in space, points to the paradigm that there seems to exist a great and strengthful field that connects all people, their intentions and thoughts, just as it connects all forms of animate and inanimate matter, something that we are pointing at for nearly 5 decades in the 303 and 404 phases of the Silva method, and that have helped us live the experience of that unity. Edgar Mitchell az űrben átélt intenzív élmények alapján rámutat arra a paradigmára, hogy a jelek szerint létezik egy hatalmas és erős mező, ami összeköti az összes embert, szándékaikat, gondolataikat, ahogy az élő és élettelen anyag valamennyi formáját is. Arról beszélő, amiről mi az agykontroll tanfolyam 3. és 4. napi anyagában lassan már 5 évtizede, és ami segített nekünk megtapasztalni ezt az egységet. I want to add that as the quantum hologram, this is what Laura and Edgar have talked about. Hozzá szeretném tenni, hogy ez az, amiről Laura és Edgar kvantum hologramként beszélt, ez az egység. If, as modern science suggests, the consciousness of the observer creates or modifies the objects observed, this means that through our thoughts, we are creating each minute of each day. And as Heinz von Förster pointed out, objectivity is nothing but the illusion that observations can be made without an observer. Ha, amint azt a korszerű tudomány állítja, a megfigyelő tudata teremti, illetve módosítja a megfigyelt tárgyat, akkor ez azt jelenti, hogy gondolataink révén minden nap, minden egyes percét megteremtjük. Ahogy arra Heinz von Förster rámutat, a tárgyilagosság az a tévhit, hogy létezhet megfigyelt, megfigyelő nélkül. We must stop and question, what are we creating? If our doing and thinking
have a field of influence in the world, we must interrogate the quality of our thoughts and the principles by which we determine our conduct and creativity. Hence, the great need of a mindful, ethical life. Meg kell állnunk, és föl kell tennünk a kérdést. Mit teremtünk? Ha cselekedeteinknek és gondolatainknak hatása van a világra, akkor vizsgálat alá kell venni gondolataink minőségét, és azokat az elveket, amelyek mentén megéljük teremtő képességünket. Ezért van hatalmas szükség a gondos életre. Since the second half of the 20th century, science and technology have given us a great quantity of knowledge and power. Laura spoke about that. And this knowledge and this technology have made us capable of doing things that we thought impossible before. Now, these are gifts like double-edged swords, because not everything that can be done should be done. Certainly, this is a great and enough reason to search for wisdom, remembering always that wisdom has at its source the capacity of knowing the difference between right and wrong. We must be able to recognize what is wrong and refuse to do it, and to recognize what is right and to choose it. A 20. század második fele óta a tudomány és a technológia óriási tudást és hatalmat adott nekünk, képessé téve minket olyan dolgok megtételére, amelyeket korábban lehetetlennek tartottunk. Ezek az ajándékok azonban kétélű fegyverek, mert valójában nem kell mindent megtenni, amit meg lehet tenni. Ez bőven elegendő ok arra, hogy bölcsesség után kutassunk. Emlékezve arra, hogy a bölcsesség gyökerénél ott találjuk a jó és a rossz megkülönböztetésének a képességét. Képesnek kell lennünk fölismerni, hogy mi a rossz, és azt elkerülni, illetve képesnek kell lennünk fölismerni, hogy mi a jó, és amellett dönteni. Our true and most important evolution builds itself in the betterment of our quality as human beings. The profound study of evolution is nothing more than the exploration of the wonderful fruitfulness that the Creator has endowed on its creatures and creation itself. A mi valódi és legfontosabb evolúciónk azt jelenti, hogy képesek vagyunk emberi lényekként jobbá válni. Az evolúció alapos tanulmányozása valójában annak a csodálatos gyümölcsözőségnek a föltárása, amellyel a teremtő felruházta teremtményeit és magát a teremtést. Teilhard de Chardin pointed that the continuum of evolution lies in the sphere of thought, which without ethical guiding principles can lead us into catastrophe, as it has happened so many times in history. Teilhard de Chardin rámutatott, hogy az evolúció folytonossága a gondolatok világában rejlik, amely az erkölcsi vezérelvek nélkül katasztrófába vihet minket, amint azt a történelem folyamán oly sokszor már megtapasztaltuk. Independently of our biological closeness with our closest relatives, gorillas and chimpanzees, with which we share more than 98% of our DNA, we human beings possess unique capacities that should make us question the great responsibility that we have. Függetlenül attól, hogy biológiailag milyen közel állunk legközelebbi rokonainkhoz, a gorillákhoz és a csimpánzokhoz, akiknek DNS-e 98%-ban megegyezik az emberével, mi, emberi lények, olyan egyedi képességekkel rendelkezünk, amelyek birtokában rá kell kérdeznünk hatalmas felelősségünkre. The capacity to be self-conscious makes us aware of whom we are,
Az öntudat képessége ráébreszt minket arra, hogy kik is vagyunk. Language that does not only communicate what is fundamental for survival, but also expresses the abstract and beautiful spheres of poetry. A nyelv, ami nem csupán az életben maradásunkhoz szükséges dolgokat kommunikálja, hanem a költészet, az elvont és gyönyörű szférákat is lehetővé, költészetet és elvont gyönyörű szférákat is lehetővé tesz. Our rationality that has led us to discover in mathematics the pulse of the universe. Racionalitásunk, amely lehetővé tette, hogy a matematikában ráleljünk az univerzum pulzálására. Our creativity that has reached great heights in art and culture. Kreativitásunk, ami a művészetben és a kultúrában rendkívüli magasságok elérését tette lehetővé. Our being moral creatures, in a sense that does not appear in animals, for which the conception of right, wrong, and ethical responsibility do not seem to be necessary and operational principles. Az a tény, hogy morális teremtmények vagyunk, ami ilyen formában nincs meg az állatvilágban, hisz a moralitáshoz szükséges jó és rossz fogalma és az erkölcsi felelősség a jelek szerint ott nem szükséges működési elv. Our consciousness of God and mystery, and therefore our search for mystical unity with the One, and the encounter with the mysterious and fascinating reality of the divine. Isten és misztérium tudatunk, és ezért a törekvésünk az eggyel való misztikus egységre és az isteni realitással való rejtélyes és lenyűgöző találkozásra. All of these capacities to be fully developed demand a mindful life. Mindezek a képességek teljes kifejlődéséhez szükség van a tudatos életre. Becoming aware, being able to expand our consciousness, which requires the use of deeper levels of the mind, as we learn in the very first phase of the Silva method. Tudatossá válni, képesnek lenni, kiterjeszteni tudatunkat, amihez az elme mélyebb szintjeinek használatára van szükség, ahogy azt az agykontroll tanfolyam első részében tanuljuk. Cognitive control and development, which begins with the mental house cleaning of our words and images and the ability to polarize our thoughts. Kognitív kontrollra és fejlődésre, ami szavaink és gondolati képeink megválogatásával, tehát a gondolatnagy takarítással kezdődik, és azzal a képességgel, hogy gondolatainkat polarizálni tudjuk. Developing our learning abilities, such as we do in the second phase of our course, and that gives us the possibility of expanding the potential of memory and concentration. Tanulási képességünk kifejlesztésére, ahogy azt a tanfolyam második fázisában tesszük, és ami lehetővé teszi számunkra az emlékezés és a koncentrálás képességének kifejlesztését, kiterjesztését. Being goal-oriented, setting our objectives clearly as we do with mirror of the mind. Célra irányultá válni, célkitűzéseinket világosan megfogalmazni, amint azt az elmetükre technika kapcsán tesszük. Habit control, as self-discipline is indispensable for a mindful life and as we begin to exercise it willfully through the method. A szokáskontroll az önfegyelem részeként elválaszthatatlan a gondos élettől, attól, hogy a Silva módszert elkezdjük gyakorolni. Creative growth, for which it is vital to be able to expand our inner senses and develop controlled imagination and visualization. And to this purpose, the third phase of our course is totally dedicated. A kreatív fejlődés, amely számára kulcsfontosságú belső érzékelésünk kiterjesztése, és a kontrollált képzelet és vizualizálás fejlesztése. Erre a célra az agykontroll tanfolyam harmadik fázisát szenteljük. Active participation in the betterment of ourselves and others. Only empathy gives us the capacity to participate accurately, and for this intuition
becomes a primary requirement. We are able to confirm our capacity for this in the case working 404 part of the course. Aktív részvétel önmagunk és mások jobbá tételében. Csak az empátia adja meg nekünk a képességet a megfelelő részvételhez, és ehhez az intuíció elsődleges fontosságú. Ezt a képességünket az agykontroll tanfolyam 4. napján az esettanulmány bizonyítja. A true mindful life leads us unequivocally to the ethical life. But let us begin by defining what ethics is. A valóban gondos élet egyértelműen etikus élethez vezet el. Ám kezdjük annak definiálásával, hogy mi az etika. There are probably as many definitions of ethics as philosophers have existed through the centuries. So I thought it would not matter if I shared my own definition, me not being a philosopher, and perhaps making it a little simpler. Valószínűleg annyi definíció létezik az etikára, ahány filozófus született, ezért úgy véltem, nem baj, ha elmondom a saját egyszerűbb meghatározásomat, még ha nem is vagyok filozófus. Ethics is the character to live by the principles that regulate behavior and our human relationships for the highest common good. And what is of utmost importance is to remember that ethics refers to the end results of our conduct and also to the means that we use to achieve those results. Az etika az a jellemvonás, hogy olyan elveknek megfelelően élünk, amelyek a legnagyobb közös jó szerint szabályozzák viselkedésünket és emberi kapcsolatainkat, és ami a legfontosabb, hogy emlékezzünk, az etika egyaránt vonatkozik a végcélunkra, és annak az eléréséhez használt eszközökre is. Dr. Moulton also gives us a simple but categorical definition of ethics. Obedience to what is not imposed by obligation. As long as we do not act by our own initiative, and we do not have by our own initiative the capacity to obey by consciousness to what is not imposed on us, we will keep having more and more laws that makes us feel more and more restricted, but that in reality are only containing for us what we should be able to contain for ourselves. Dr. Moulton egy egyszerű, ám kategorikus definíciót ad az etikára. Engedelmeskedni annak, amit nem a kötelesség ró ránk. Amíg nem rendelkezünk azzal a saját indítékú képességgel, hogy tudatosan annak engedelmeskedjünk, amit nem a kötelesség ró ránk, addig egyre több törvény nehezedik ránk, amelyektől egyre korlátozottabbnak érezzük magunkat. Jól lehet, ezek a törvények csupán azt tartalmazzák, amit képesnek kéne lennünk előírni önmagunk számára. In both cases, it appears obvious that what we need to have is a firm character and the capacity to obey without obligation. In other words, a highly refined level of consciousness, a true mindful life. Mindkét esetben nyilvánvalónak tűnik, hogy amire szükségünk van, az az erős jellem, és a képesség, hogy kötelesség nélkül engedelmeskedjünk, más szóval nagyon magas szintű tudatosságra és valóban gondos életre van szükségünk. Universal ethical principles are not only right for all of us, they are also intuitively perceived by all. Some people might think there are no universal values whatsoever, since every society and culture differs from the next on their appreciation of what is right and what is wrong. That is why we must make a distinction between moral values that definitely obey cultural contexts and change with time, and universal ethical values esteemed by all cultures throughout history. Az egyetemes erkölcsi elvek nem csak mindannyiunk számára megfelelő elvek, hanem olyanok is, amelyeket intuitív módon valamennyien érzünk is. Akad, aki úgy véli, hogy egyáltalán nem léteznek egyetemes értékek,
hiszen minden társadalom és kultúra eltér az őt követőtől a tekintetben, hogy mit értékel jónak és mit rossznak. Ezért kell különbséget tennünk az idővel változó és a kulturális kontextushoz egyértelműen igazodó morális értékek, illetve az egyetemes etikai értékek között, amely utóbbiakat a történelem során valamennyi kultúrában tiszteltek. If a man may have only one or several wives, if a woman can wear a short skirt and low-cut blouse, or should cover herself totally, including her face, these are values established by culture and changing times. But values such as justice, responsibility, love, respect, and truth, they are without a doubt principles that in every place and context are valued as important for a society to survive and progress. To live ethically is to demonstrate through our behavior the willful practice of these values. Az, hogy egy férfinek egy vagy több felesége lehet, hogy egy nő hordhat-e rövid szoknyát és mély kivágású blúzt, vagy testét és arcát teljesen el kell takarnia, ezek olyan értékek, amelyeket a kultúra szab meg, és amelyek idővel változnak. Ám az olyan értékek, mint az igazságosság, a felelősség, a szeretet, a tisztelet és az igazmondás kétségkívül olyan elvek, amelyeket mindenhol és minden összefüggésben fontosnak tartanak azokban a társadalmakban, ahol életben akarnak maradni és fejlődni akarnak. Etikusan élni azt jelenti, hogy viselkedésünkkel demonstráljuk ezen értékek akaratlagos gyakorlását. Values demand, as life projects that manifest in our individual behavior, certain attitudes and the conscious acceptance of a set of rules of conduct. Az értékek megkövetelnek bizonyos attitűdöket, és megkövetelik számos szabály tudatos elfogadását ahhoz, hogy ezen értékek a személyes viselkedésünkben megjelenjenek. Behind many situations of social and personal disintegration, what prevails is a vacuum of principles, a terrifying lack of ethics. A társadalmi és személyes szétesés megannyi helyzete mögött valójában a vezérlő elvek vákuma, az etika borzasztó hiánya az, ami meghúzódik. The practice and coherence with ethical values is what gives us true character, the necessary one to retake our lives, beyond and in spite of any circumstance that we may have to confront in life. Az etikai értékekhez való ragaszkodás és azok gyakorlása az, ami valódi jellemünket megadja, ami ahhoz kell, hogy akkor is uraljuk életünket, ha a sors nehézségeket állít elénk. Spirituality seems to be in fashion, but there's no true possibility for spiritual growth and an authentic, mindful and spiritual life without the daily practice of ethical values. Manapság divat a spiritualitás, ám nincs valódi lelki fejlődés és hiteles, tudatos, spirituális élet az erkölcsi értékek napi gyakorlása nélkül. One of the best ways in which we can rule our ethical behavior is the compliance with the golden rule. Do unto others what you want them to do unto you. Az egyik legjobb módszer etikus viselkedésünk irányításához, ha követjük az aranyszabályt. Csak azt tedd másokkal, amit szeretnél, hogy veled tegyenek. The golden rule in biological research and neuroscience terminology is called reciprocal altruism. The general principle, both psychologically and spiritually, that states that what we want for others, we are creating for ourselves. And this is one of the most powerful and important principles of life, and yet it is the one that we least understand. It is universally recognized in every religion and in every school of thought. A biológiai kutatásban az aranyszabályt idegélettani terminológiával kölcsönös önzetlenségnek nevezzük. Az általános elv pszichológiai és spirituális szempontból egyaránt, miszerint amit akarunk másoknak, azt teremtjük meg önmagunknak,
Egyike az élet legerőteljesebb és legfontosabb szabályának, ám egyúttal a legkevésbé megértett valami is. Ez egyetemes minden vallásban és minden filozófiai iskolában. But what is an ethical life? Na de mi az etikus élet? If we guide ourselves by the universal principles, values we have mentioned, we can conclude that an ethical life, to be truly lived and understood, demands kindness and compassion, honesty and truthfulness, justice and solidarity, responsibility and participation, respect and integrity. All of these are necessary principles for an awakened consciousness and therefore for a mindful life. Ha az említett univerzális értékek mentjén éljük életünket, arra a következtetésre juthatunk, hogy az etikus élethez, ha azt meg akarjuk élni és érteni, a következők kellenek. Kedvesség és együttérzés, becsületesség és igazmondás, igazságosság és szolidaritás, felelősség és részvétel, tisztelet és egyenesség. Ezek mindegyike szükséges elv a megvilágosodott tudatossághoz, vagyis a gondos élethez. Ethics demands from us a recognition of values as rules of action in our daily lives, which gives us the serene capacity to confront adversity and a deep sense of purpose. Az etika azt igényli tőlünk, hogy minden napjainkban cselekvésünk szabályaiként ismerjük föl az értékeket, ami aztán megadja nekünk egyrészt a képességet, hogy nehézséggel szembesülve higgadtan tudjunk maradni, másrészt egy mély céltudatosságot is ad. Values are fundamental for life, capable of reinventing it, but we need to recognize them, think about their meaning, give them a feeling close to our hearts, and express them objectively in our behavior. Az élet számára az értékek alapvetőek, képesek azt újra feltalálni számunkra. Ám észre kell őket vennünk, el kell gondolkoznunk a jelentőségükön. Szívünkhöz közel álló érzést kell kapcsolnunk hozzájuk, és viselkedésünkben ténylegesen kifejezésre kell őket juttatni. Values give our character the necessary strength to confront life's storms and to do it with fortitude that comes from the inner conviction that we have acted correctly. Az értékek adják jellemünknek a szükséges erőt, hogy szembe tudjunk nézni az élet viharaival, és azt álhatatosan tegyük, ami abból a belső meggyőződésből ered, hogy helyesen cselekedtünk. The sense of purpose is the great motivator that helps us sustain our efforts and recover balance. From a mindful sense of our own mission, we can strengthen our values, honestly recognize our feelings, and optimize our potential. A céltudatosság rendkívül fontos ösztönző, ami segít minket az erőfeszítések fenntartásában és az egyensúly visszaszerzésében. Küldetésünk gondossága vonatkozásában megerősíthetjük értékeinket, őszintén felismerhetjük érzéseinket, és optimalizálhatjuk képességeinket. If we are not truly committed to a purpose in life and to the values, attitudes, and rules that derive from it, we will never be able, individually or socially, to mindfully behave as truly humans. Ha nem kötelezzük el magunkat valóban egy életcél mellett, és az abból származó értékek, hozzáállások és szabályok mellett, akkor sohasem leszünk képesek sem egyénileg, sem társadalmilag gondosan, valóban emberi módon viselkedni. Our capacity to be fulfilled can only derive from our freedom and responsibility. Képességünk, hogy megfeleljünk, csak a szabadságunkból és a felelősségünkből származhat. The greatest power of our brain is its ability to help us create our own future. We have always called this capacity self-determination, freedom. In order to exercise this power, we need to learn about ourselves and the world,
since we create in our brain the vision of what we can do, what we want the world to be, and what we can become. Agyunk legnagyobb ereje, hogy segíteni tud nekünk saját jövőnk megteremtésében. Ezt a képességet mindig az önrendelkezés szabadságának neveztük. Ahhoz, hogy gyakorolhassuk ezt a hatalmat, tanulnunk kell magunktól és a világról, mert agyunkban megteremtjük a képet arról, hogy mire vagyunk képesek, mit akarunk a világtól, és hogy mivé válhatunk. The first principle of freedom is that each of us is born free. The second principle is that the choices we make increase or decrease our freedom and may also affect the freedom of others with whom we live. A szabadság első alapelve, hogy valamennyien szabadnak születtünk. A második alapelv, hogy meghozott döntéseink növelik vagy csökkentik szabadságunkat, valamint befolyásolhatják a velünk együtt élők szabadságát. Our brain does not grow and flourish in isolation. Through its neuroplasticity, it dissolves and reforms its structures repeatedly. It sort of reinvents itself to act in concert with all that is. Our brains realize their full potential only through the accompanying growth of the societies in which we live. That is why the greatest freedom is found in commitment to others. Elszigetelve agyunk nem fejlődik és nem virágzik. Az agy az úgynevezett neuroplaszticitása révén újra és újra feloldja és átalakítja struktúráit. Bizonyos értelemben újra föltalálja magát, hogy összhangban cselekedjen mindennel, ami van. Agyunk csak társadalmunk együdei növekedésével képes kibontakoztatni teljes potenciáját. Ez az oka, hogy a legnagyobb szabadságot a másoknak való elköteleződésben lejjük meg. In order to achieve this, we must have a conscious life that will lead us to the right, responsible and mindful decisions. Ahhoz, hogy ezt elérjük, olyan tudatos életet kell élnünk, ami a helyes, felelős és figyelmes döntésekhez vezet minket el. We feel strengthened when through the exercise of our free will, we attain the character to live by virtuous actions. We feel satisfied when we act correctly, even though we might have sacrificed something that was appetizing or that we thought important at that moment. Akkor érezzük magunkat erősnek, ha szabad akaratunk gyakorlása révén megszerezzük azt a jellemet, amely birtokában erényes cselekedeteket tudunk tenni. Akkor érzünk elégedettséget, ha helyesen cselekszünk, még akkor is, ha feláldoztunk valami olyat, amit vonzónak éreztünk, vagy abban a pillanatban fontosnak tartottunk. To live unethically breaks down our mental equilibrium and diminishes our spirituality. After all, it would be totally absurd and impossible to relax and meditate after a full day of lying, cheating, and hurting others. Additionally, this would add a tremendous emotional cost in our lives. Let us always remember that we eventually become what we do. Ha etikátlanul élünk, akkor az felemészti mentális egyensúlyunkat, és lerombolja spiritualitásunkat. Végül is abszurd és lehetetlen lenne egésznapi hazudozás, csalás és mások bántalmazása után relaxálni és meditálni. Továbbá ennek hatalmas érzelmi ára is lenne életünkben, hiszen emlékezzünk rá, azzá válunk, amit teszünk. The stress that is killing us today may not be so much the result of external pressures, of harsh experiences, or of fear of failure, but instead the outcome of having betrayed the very principles that give meaning to our lives. The high cost we have to pay for having lost our ethical values does not only affect the life of our spirit, but also the health of our body and mind. A stressz, ami manapság megöl minket, talán nem is annyira a kívülről ránk nehezedő nyomás, a kemény élmények vagy a kudarctól való félelem következményei, hanem annak, hogy épp azokat az elveket árultuk el,
amelyek értelmet adnak az életünknek. A nagy ár, amit azért kell fizetnünk, mert elvesztettük erkölcsi értékeinket, nem csupán lelkünk életét befolyásolja, hanem testünk és elménk egészségét is. An ethical life can only be achieved through the honoring of our values, the humaneness of our thought, and the rightfulness of our actions. Etikus életet csak úgy valósíthatunk meg, ha tiszteletben tartjuk értékeinket, gondolataink emberségességét és cselekedeteink helyén valóságát. We may think that our individual effort is too insignificant, but let us always remember that the sole action of one person can modify the universe. The real problem is the way in which we evade our responsibility, which is always the other face of freedom. Talán azt gondolnánk, hogy egyedi erőfeszítésünk túl jelentéktelen, ám tartsunk mindig szem előtt a tényt, hogy egyetlen ember egyetlen cselekedete módosíthatja az univerzumot. A valódi probléma az, hogy elkerüljük a felelősségünket, holott a szabadsággal az mindig is együtt jár. Like in the old story, a true story about four people who live together, known to all of us as everybody, somebody, anybody, and nobody. Mint a régi, a 4 együtt élő emberről szóló igaz történetben, és akiket mindannyian úgy ismerünk, mint mindenki, valaki, akárki és senki. On one particular occasion, there was an important job to be done, and it had to be done with promptitude. Everybody was sure that somebody would do it. The truth is that anybody could have done it, but nobody did it. Somebody became very angry because it was a job for everybody. Everybody, on the other hand, thought that anybody could do it, but nobody understood why he wouldn't. The incident ended in a very disagreeable manner because everybody blamed somebody when nobody did what anybody could have done. Egy alkalommal el kellett volna végezni egy fontos munkát méghozzá azonnal. Mindenki biztos volt benne, hogy valaki el fogja végezni. Az igazság az, hogy bárki el tudta volna azt végezni, ám senki sem végezte el. Valaki nagyon mérges lett, mert ez egy mindenki számára való munka volt. Ugyanakkor mindenki azt gondolta, hogy azt bárki meg tudná tenni, de senki sem értette, hogy miért nem teszi. Az incidens nagyon cudarul végződött, mert mindenki valakit hibáztatott, amikor senki sem csinálta meg azt, amit bárki megtehetett volna. Thank you. Köszönöm. We are living through challenging times, and we curiously expect somebody to do something that anybody can do, and even though everybody can do it, nobody seems to be doing anything. Kihívást jelentő időket élünk, és különös módon elvárjuk valakitől, hogy tegyen valamit, amit bárki meg tudna tenni, és jó lehet, mindenki meg tudná tenni, a jelek szerint senki sem teszi meg. What separates us from other animals is mindfulness and ethics. Without them, we are no more than termites seeking survival and gratification at every moment and at all cost. With ethics, we transcend instinct and the simple equation of learned responses. Az választ el minket más földi élőlényektől, hogy tudatosak és erkölcsösek vagyunk. Ezek nélkül nem lennénk többek, mint hangyák, akik minden pillanatban és mindenáron a túlélést és a kielégülést keresik. Etikával azonban az ösztön és a tanult reakciók egyszerű egyenlete fölé emelkedünk. This view is anathema to much of the global establishment. In the modern world, impulses reign supreme. Values are relative, and there's no judgment and little spirit of living by principles. We must urgently recover our conscience, our character, and our courage in order to be fully human.
Ezt az álláspontot a globális berendezkedés legnagyobb részében utálkozással szemlélik. A mai világban az impulzusok uralma a legfontosabb, az értékek viszonylagosak, nem létezik bírálat, és minimális az elvek szerinti élet. Sürgősen helyre kell állítanunk lelkiismeretünket, jellemünket, bátorságunkat, hogy teljesen emberiek lehessünk. Conscience is our capacity to judge ourselves in ethical terms and to conform to those standards and values that should be part of our inner being. A lelkiismeret az a képességünk, hogy meg tudjuk magunkat ítélni erkölcsi fogalmak szerint, és hogy alávetjük magunkat azoknak a standardoknak és értékeknek, amelyek belső lényünk részei kell, hogy legyenek. Character is the capacity to rise above immediate self-interest by having a value system that judges some behaviors as being better than others. Character is about choice. A jellem az a képesség, hogy a pillanatnyi önérdek fölé tudunk emelkedni azáltal, hogy rendelkezünk egy olyan értékrendszerrel, ami egyes viselkedéseket jobbnak ítél meg, mint másokat. A jellem döntés dolga. Courage gives us the strength to struggle between self-interest and commitment, choosing solidarity and integrity, truth and compassion. A bátorság adja meg az erőt a harchoz, amikor az önérdek és az elköteleződés közül kell választani, és mi a szolidaritást, az egyenességet, az igazságot és az együttérzést választjuk. Being human gives us the unique opportunity to use our mind and will to act in ways that elevate us from the animal kingdom. In contrast to all other creatures on earth, only humans measure themselves against ideals. We are elevated above all other creatures because we have an ethical sense, a notion of right and wrong, and a determination to experience meaning in our lives through actions that are selfless and generous. Az, hogy emberek vagyunk, megadja nekünk a kivételes lehetőséget, hogy elménket és akaratunkat oly módon használjuk, ami minket az állatvilág fölé emel. A Földön élő valamennyi teremtmény közül kizárólag az emberek mérik magukat eszményekhez. Az összes többi teremtmény fölé emelkedünk, mert erkölcsi érzékkel rendelkezünk, tehát a jó és a rossz fogalmával, és azzal a törekvéssel, hogy önzetlen és nagyvonalú tettek révén olyan életet tapasztaljunk meg, teremtsünk, amelynek értelme van. Albert Einstein once said, "The most important human endeavor is the striving for morality in our actions. Our inner balance and even our very existence depend on it. Only morality in our actions can give beauty and dignity to our lives." Albert Einstein egyszer a következőt mondta: a legfontosabb emberi igyekezet, hogy cselekedeteinkben moralitásra törekszünk. Belső kiegyensúlyozottságunk, sőt, létünk függ ettől. Életünknek szépséget és méltóságot kizárólag cselekedeteink erkölcsössége adhat. I honor Jose and Juan Silva for having given us an effective means to put in practice what books talk about in theory. I honor my parents for their efforts in awakening my ethical consciousness. I honor God for being forever present in my mind, my heart, and in the constant questioning of my own choices. Hálát adok José és Juan Silvának, amiért hatékony eszközöket adtak a kezünkbe, hogy gyakorlatba ültethessük át mindazt, amiről a könyvek elméleti szinten szólnak. Hálát adok szüleimnek, amiért erőfeszítéseket tettek, hogy fölébresszék erkölcsi tudatosságomat. Megköszönöm Istennek, hogy örökké jelen van elmémben, szívemben, és döntéseim állandó megkérdőjelezésében. Köszönöm. Köszönöm.
I want to thank my friends Gabor and Kati, my dearest friend Dr. Laszlo Domjan, for giving me the opportunity to share my thoughts with you, and I thank you for your kind patience in listening. Megköszönöm drága barátaimnak, Domján Katinak, Gábornak, dr. Domján Lacinak, munkatársainak, hogy lehetőséget adtak gondolataim veletek való megosztására, és megköszönöm türelmeteket és figyelmeteket. And may I conclude by saying that only a mindful and ethical life can lead us to the understanding that it is our own choices that become the source of distortion for our own self-realization and eventually frustrate our hopes and corrupt our intentions. Konklúzióként hadd mondjam el, hogy csak a gondos és erkölcsös élet révén juthatunk el annak megértéséhez, hogy saját döntéseink válnak önmegvalósításunk eltorzulásainak forrásává, végső soron ezek miatt csalódunk reményeinkben és korrumpálódunk szándékainkban. If we are fully aware that happiness is not an objective to be attained at the end of the road, but rather a way of traveling, we will be able to understand the true importance of a mindful life as the means for an ethical life, so necessary for our own self-realization. Ha teljesen tudatára ébredünk a ténynek, hogy a boldogság nem egy elérendő cél, hanem valójában az utazás módja, akkor képesek leszünk megérteni, hogy a gondos élet eszköz az etikus élethez, amely múlhatatlanul szükséges az önmegvalósításhoz. I am firmly convinced that God wills for us happiness, abundance, and plenitude beyond our wildest imagination, and that He wills it for us in this life and in this world. However, there is a price to pay for it, and no one has expressed it better than the Roman historian Tacitus. Szilárdan meg vagyok győződve arról, hogy Isten a legvadabb álmainkat is fölülmúló boldogságot, bőséget és teljességet akar nekünk, és hogy mindezt ebben az életben és ebben a világban akarja. Ám ennek ára van, és erről az árról senki sem szól szebben, mint a római történész Tacitus. Love in your feelings, érzéseid és szeretet, justice in your actions, tetteidben igazságosság, intelligence in your endeavors, törekvéseidben az értelem, tactfulness in your relationships, kapcsolataidban a tapintatosság, service to your fellow man, fele barátaid szolgálata, God in your soul, Isten lelkedben, and stern discipline in yourself. és szigorú fegyelem benned. That is the price that life demands from us in exchange for our happiness. Ezt az árat követeli az élet cserébe a boldogságért. I hope we are all willing to pay that price. Remélem, hajlandóak vagyunk megfizetni az árat. Isten áldjon benneteket. Köszönöm. God bless you. Thank you.